Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, hogy van ő, mi történik az életében, mit gondolkodik, mit érez veletek kapcsolatosan. Szóval a szokásos kérdéseket felteszem neki, vagyis hát az energiáknak, úgyhogy lássuk, hogy mit kapunk meg ezzel kapcsolatosan. Szóval mi újság ezzel a szeretett személlyel? Mi újság a szeretett személlyel? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről? A múlt éppen átalakulóban van az életében, éppen a szerencse kereke az változik, az fordul nála, és ez bizony lehet, hogy a hétköznapjai tekintetében is észrevehetővé válik, és az is lehet, hogy az érzelmi világának a megélésében is láthatóvá válik. Az is lehetséges, hogy ő első pillanatra tiltakozni fog, mármint az ellen, hogy hogyan változik az érzelme, hogy megijed attól, amit felszínre hoz belőle ez a szerencsekerék fordulása. De az is lehetséges, hogy nem engedi meg magának, hogy érezzen. Megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez az örvendezés. No, hát azokat a döntéseit, azokat a gondolatait szeretné ő valójában hátrahagyni, itt a szerencsekerék fordulásának hatására, amik korábban akár veszteséget okoztak, vagy, ha nem is ő tudatosan, de ez a szerencsekerék ezt idézi elő benne. Például, mondok erre egy példát, lehet, hogy ő egész életében úgy gondolkodott magáról, hogy ő egy lúzer. Nagyon könnyű ezt gondolni, hogyha gyermekkorban azt tapasztalja meg, hogy sose tudott senkinek a kedvére se tenni, mert mindig mást vártak tőle, mint amit ő tudott adni. Vagy például nagyon sokan, akik kakuktojásnak érzik magukat egy-egy családban, tehát nagyon eltérő az ő életük a család többi tagjától, vagy az ő nézőpontjuk, gondolkodásuk, viselkedésük, azok érzelmeik nagyon eltér a család többi tagjától, akkor ők bizony így nőhetnek fel, hogy ők sosem tudnak a többieknek a kedvére tenni, és bizony itt is az mutatkozik, hogy ez a szeretett kedveső úgy gondolja, hogy úgy éli meg, hogy ezt hogy mindig a rövidebbet húzta, de minthogyha most ez a szerencse fordulása pont ebben hozna be neki változást az életében. Ebben történik most változás a korábbi dolgokhoz képest. Megnézzük még itt a kevés pénzt, hogy ez itt mit jelent. Bár nagyon ragaszkodott ő a családjához, nagyon ragaszkodott ahhoz a családi mintához, amit hozott, de pontosan ez a szerencsekerék fordulása, ez a szerencsének a változása, ahogyan ő megéli, azt eredményezi benne, hogy a családhoz való viszonyulása is kezd megváltozni, de nagyon. Elkezd azon gondolkodni, hogy lehet, hogy nem is ő vele van gond, lehet, hogy nem is ő a lúzer, hanem a többiek mások, mint ő, és ez nem azt jelenti, hogy a többiek rosszak, hanem csak mások. Mert eddig meg sem kérdőjelezte azt, hogy ő pont olyan, mint a többiek. És ezzel nagyon sokan vagyunk így, akik hosszú évtizedeket élnek le úgy, hogy azt hiszik, hogy ők olyanok, mint a többi ember,
pont úgy gondolkodok, mint a társam, de aztán kiderül, hogy dehogy, hát dehogy. És olyan, mintha neki ezt hozná, ez a szerencsefordulás, és ennek a következménye az, hogy majd, ha ez a változás megtörténik, vagy folyamatosan, ahogy történik, úgy hagyja hátra azt a nézőpontját, hogy ő egy lúzer. És akkor finoman fejeztem ki, mert ugye egy csomó negatív jelzőt is aggathat magára az ember, aminek nagyon jó lenne, hogyha minél előbb mindenki, akár te is, nézőként, ezt leszoktatnánk magunkat róla, mert megváltozik tőle az életünk, megváltozik az egész világunk attól, hogy mi magunkra hogyan gondolunk. Teljesen megváltozik, és csak ennyi kell hozzá, hogy ezentúl nem úgy gondolok magamra, mint aki, hát én mindent elrontok. Szóval nem ilyen negatív gondolatokkal, hanem nekem minden sikerül. Én egy nagyon szerencsés ember vagyok, és én nekem tulajdonképpen összejönnek a dolgok, bár lehet, hogy nem veszem észre, hogy hogyan. Tehát itt ez a lényeg benne, hogy a nézőpontunkat, amikor azt mondanánk magunkra, hogy negatív jelző, akkor azt is mondhatnánk, hogy lehet, hogy nem veszem észre pozitívat? Jó lenne, ha észrevenném azt is. És akkor már mindjárt nem kerülünk ellentmondásba saját magunkkal, úgyhogy nem kell azt mondani, hogy hazudunk saját magunknak. Na, megnézzük akkor viszont, hogy ez a személy, ő is ezt csinálja, csak azért részleteztem el, hogy hogyan gondol a nézőre. Itt ez most a kérdés, hogy ez a személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan, ha rá gondol, hogyan gondol rá, mit gondol róla. Valószínűleg kettőtök között most eléggé akadozik a kapcsolat. Valószínűleg kettőtök között most nagy a távolság, és ebbe ő teljesen bele van betegedve. Vár valamiféle jó fordulatra, vár valami olyanra, amitől majd jól alakulnak a dolgok, de egyelőre nem tudja. Azt se tudja, hogy mi az, amire vár, meg azt se tudja, hogy mi lenne a jó, hogyan alakulhatnának jobban a dolgok. Ez tulajdonképpen ez az egész az ő fejében játszódik le, és úgy játszódik le, hogy ő nem találja a kiutat, nem találja a kimenetelt, nem találja azt, hogy miről szólhat ez a kettőtök kapcsolata. Úgyhogy ezt gondolja pillanatnyilag. Megnézzük akkor itt a hamisságot, mert nagyon fontos, hogy ez mit is jelent. Én gondoltam, éreztem az előbb azt, hogy itt nem arról van szó, hogy ő hazudozva belebetegszik, annyit hazudik. Nem, sokkal inkább azt, amit mondtam, hogy őt nagyon-nagyon frusztrálja, nagyon rosszul érinti az, hogy kettőtök között távolság van, miközben ő nagyon szeretne veled testi kontaktusba kerülni, reméli, hogy ez sikerül, hamarosan összejön. Tehát a gondolatai ilyen módon kapcsolódnak hozzád, és a távolsághoz. Úgyhogy megnézzük most a bírót. Úgy tűnik nekem, hogy olyan döntéseket fog hozni, amelyek tulajdonképpen az ő azt hagyja hátra, amit ő valaha képzelt a családról, amit ő valaha
ahogyan ő valaha a családjához viszonyult. Kicsit elvesztettem a fonalat, azért gondolkodtam itt közben. Tehát, hogy ő hogyan viszonyult a családjához, és ez a bizonytalanság, hogy ő most mennyire illik bele abba a családba, vagy mennyire sem, na ebben lesz neki jelentős változás, ebben fog ő tulajdonképpen egy döntést hozni, hogy már nem fog ezzel különösebben törődni. Az, hogy mit várnak el, meg az, hogy ő mit várt volna, mire vágyott volna az a családjában, hogy őt fogadják már el végre olyannak, amilyen. Talán pontosan erre fog ráébredni most, hogy ő ebben semmit nem tud tenni, hogy elfogadják. Amit ő tudott tenni, azt ő megtette. És mint ahogy az előbb is mondtam, ő arra is rájöhet, hogy nem ő vele van a hiba, hanem hogy a többiek mások. És persze lehet mindenkiben ettől függetlenül hiba, amit célszerű lenne kijavítani, inkább így mondom, nem ki kell, hanem célszerű lenne, de az, hogy most a család mondjuk nem érti meg őt, az nem azért van, nem csak azért van, hogy ő mindig rosszalkodik. Mondok egy példát, nagyon sok gyerek van, aki gyerekkorában azt mondják rá, hogy ő állandóan rosszalkodik. És ővel nem lehet bírni, mert ő mindig rosszalkodik. Ilyen esetben a legtöbbször az van a háttérben, hogy a gyerek föl akarja hívni a figyelmet magára, hogy őt szeressék, hogy őt fogadják el. És ő, amikor rosszalkodik, akkor ő az ő maga értelmi szintjének megfelelően próbálja megmutatni önmagát, hogy ő kicsoda. Nem érzékeli azt, hogy ő rossz, amit csinál, csak a felnőttek mondjuk, vagy a család többi tagjai dönt úgy, hogy amit ez a gyerek csinál, hát ez szörnyű. Viszont a gyerek meg azt érzi, hogy nem látjátok, hogy adom magamat, és ti nektek nem kell. Szóval ezt éri meg a gyerek, amikor azt mondják rá, hogy ő rosszalkodik. Például, ha valakinek erőteljes kos energia van a képletében, akkor ő biztos, hogy rosszalkodni fog, mert ő benne annyi az energia, nem csak a kos, hanem az oroszlán meg a nyilas is, tehát a tűzenergia, amikor tombol egy gyerekben, akkor neki muszáj levezetni azt az energiát. A legjobb, hogyha valamiféle küzdősportba megy, tehát hogy valahol ott tudja megtanulni, fékezni, megtanulni azt, hogy hogyan tudja ezt kezelni magában, de ha ezt így nem tudják a szülők, akkor azt látják, hogy ez a gyerek szörnyű rossz, és ő így nő fel, és ő így lesz lúzer, és ő azt látni, hogy ez a személy itt a gondolataiban most a következő időszakban eljut oda, hogy már feladja azokat a régi vágyait, hogy a családja őt fogadja el, mert úgy dönt, hogy ő megváltoztatja ezt. No, és ehhez te adod az inspirációt számára, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon szép dolog. Akár az is lehet, hogy te miattad gondolja ezt végig. Mert lehet, hogy te például nem tartod őt lúzernek. Na, megnézzük azt, hogy megnézzük akkor, hogy hogyan érez a néző iránt ez a szeretet. Kedves, mit érez iránta? Húha! Hát az érzéseinél is a gondolatok jönnek. Tehát, hogy ő azt hiszem, hogy ez a következő, vagyis hát ez a mostani időszak az ő életében az átértékelésről szól, a változásról szól. Ha te például, ha te vagy idősebb tőle, vagy ő tartja azt, hogy te bölcsebb, okosabb vagy tőle, akkor ez őt nagyon megkötözi, visszafogja, és az is lehet, hogy az anyagi különbségek miatt is rosszul érzi magát veled kapcsolatosan. Ha nem te rólad van szó itt, ez a befolyásos személyről,
akkor viszont van az életében egy olyan befolyásos személy, aki a veled való, vagy a hozzád fűződő érzéseire is hatással van, és akkor azt kell neki elengedni ahhoz, hogy merjen feléd igazából tisztán nyitni, és ez nem jár minden fájdalom nélkül az ő esetében. Megnézzük ezt a betegséget, hogy ez mit jelent itt. Hát, ezt mondtam, hogy szereti a családját, és ennek a családi dolgoknak az elengedése, a családjáddal kapcsolatos reményeinek az elengedése az nagyon megviseli, és így a te irántad érzett szeretet vagy érzések azok, amelyek talán őt biztatják, hogy ne adja fel, mert van esély egy új életre. Megnézzük még a kevés pénzt. Hát itt a vágyai, a testi, amit az előbb is mondtam, hogy bizony fejben is, meg hát itt érzésben is nagyon szeretne veled testi kapcsolatba is kerülni, találkozni, beszélni. Hát itt igazából nem a beszédről beszélnek a lapok, hanem sokkal inkább az, hogy hogyan élnétek meg együtt az együttlétet, és ami most úgy tűnik, mint ahogy mondtam, nem nagyon találkoztok, elég nagy távolságban köztetek, úgyhogy ez most kicsit háttérbe szorult, de hogy ezt aktívabbá tenni, ebben szeretne ő jelentős változást elérni. Úgyhogy ez az érzésekre vonatkozóan azt tudom mondani, hogy nagyon-nagyon kívánja a veled való találkozást. Megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben. Mire lehet számítani? A néző mire számíthat ettől a szeretett kedvestől? Mire számíthat tőle? Lehetséges, hogy beszéltek arról, hogy mi fog történni, vagy mi történik éppen. Lehet, hogy megkérdez dolgokkal kapcsolatosan, összefüggésben, néhány dologgal összefüggésben, akár ez lehet anyagiak is, hogy hogyan tudnátok, úgyhogy a következő hétben én azt gondolom, hogy ezt ő végig gondolja ésszel is, nem csak az érzelmeivel, hanem nagyon is ezt a változást, ami itt körvonalazódik, és akár kommunikálhatja is feléd ezt. Megnézzük akkor, hogy mi ez a levél. Akár arról is beszélhet, hogy milyen otthonnal, a családdal kapcsolatos reményei vannak, illetve hogy abba mennyire tartozik bele az a szenvedély, ami akár kettőtök között van, vagy hogy az ő életében az akár mennyire fontos, hogyha eddig erről nem beszélt. Lehet, hogy ezt előhozza, és hogy erről beszélne veled. Megnézzük még a szomorúságot. A szomorúságát az adhatja, hogy nincs, vagy legalábbis ő úgy éli meg, hogy nincsen egyenlőre elegendő anyagi forrás, nem áll rendelkezésre az ő terveihez, és emiatt ő dühöng, és a múltban is már ez volt, és megint itt tartunk, de
én azt látom, hogy ebben a tekintetben is változik az ő hozzáállása. Lehet, hogy megérti egy idő után, hogy nem lényeges annyira sok-sok-sok anyagi forrás, mint amennyire ő eddig gondolta. Ebben is történhet változás, mint ahogy az elején is láttuk, hogy ő most jelentős dolgokat tapasztal meg, így a szerencse fordulásával. Úgyhogy remélem, hogy nektek ez jó lesz, mert itt alapok szerint jó lesz. Minél több mindenkire lesz érvényes, annál jobb, mert annál több mindenki fog örömmel lenni, és hogyha valaki örül, akkor attól még a világ is szebbé válik. És köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót újra és újra. Az én világom ettől szebbé válik, hogy ti itt vagytok, és remélem, hogy tud valami támpontot adni nektek az, amit itt olvasok, vagy amit mondok, és köszönöm a kommenteket is, meg az interakciókat, a lájkot, azoknak, akik még nincsenek feliratkozva, a feliratkozást, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok a következő időszakra. Sziasztok!